Gyászmisén vettek végső búcsút Kozma Imre atyától, a Magyar Máltai Szeretetszolgálat alapító elnökétől, a betegápoló irgalmasrend korábbi delegátusától a Szent István bazilikában. A búcsúztatásra zsúfolásig megtelt a bazilika. Kozma Imre atya felravatalozott koporsója előtt tiszteletét fejezte ki Súlyog Tamás köztársasági elnök. A gyászmisén és a temetésen jelen volt Orbán Viktor miniszterelnök és a kormány számos tagja. A búcsúztatón Vecsei Miklós, a Magyar Máltai Szeretetszolgálat alelnöke arról beszélt, hogy Imre atya az emberek életében nem idegenként, nem segítőként, nem hivatásos jó emberként volt jelen. A gyászmise után az atyát a Szent István bazilika altemplomában helyezték örök nyugalomra. Aki találkozott Imre atyával, erősebb emberként élte tovább az életét. Mert az igazi jelenlét nyomot hagy. És ami talán még fontosabb, engedi, hogy nyomot hagyjon benne a sóvárgó világ. Azt a fajta jelenlétet, ami az élet nehéz vagy felemelő pillanataiban egyaránt Kozma Imre atya sajátja volt, legtöbben az 1989-ben megszülető Magyar Máltai Szeretetszolgálat megjelenéséhez kötik. A történet azonban sokkal korábban kezdődött.